Nagyon nagy szeretettel köszöntünk minden kedves édesanyát, nagymamát, édesapát, keresztanyukát, vendégeinket. Eszterházy Péter egy gondolatával szeretném kezdeni. Az anyák olyanok, hogy édesanyának szólítjuk őket. Meleg a nyakuk, meg a válluk, ahová fejünket fúrjuk, és olyan jó illatuk van. Az anyák mindig, mindenkor, bármikor, bárhol velünk foglalatoskodnak, állandóan rajtunk tartják a szemünket, és ettől láthatóan boldogok. Boldogok. Ehhez a boldogsághoz szeretnénk most hozzájárulni ezzel a kis ünnepi műsorunkkal, ami valahol viccesebb lesz, valahol pedig komolyabb versekkel lesz tüzdelve. De egy dologban biztosan egyforma, abban, hogy nagyon-nagyon készültünk rá. A gyerekek szeretete egy-egy mondatban, egy-egy mosolyban, egy-egy pillantásban ott lesz. Mindenkinek a maga módján. Fogadjátok, fogadják nagyon nagy szeretettel ünnepi kis műsorunkat. Kicsit a ringán, állunk itt a szülemnek, életlen a szán, korlék a csapot, pedig a kerék, állunk itt a jobb nyilvasság, állunk beszék. Átom jöttem, tarikán, kicsit a ringán, állunk itt a szülemnek, életlen a szán, korlék a csapot, anyák napja, legyen többször, legalább egy héten összör, állasz be ezzel, de húzva és ölelése, anyukámmal azt a kicsit, nem is mellett a sebe. Ugye mondta, hogy ötvön életében mennyi boldogságot hozott. Nem szólok egy szót sem. Átölelem inkább, és kívánok neki boldog anyák napját. Anyukám sokszor mondja nekem, ki a szobámat. Egész délután azt csináltam. Anya bejött, azt mondta, nagyobb a rendrendsen is, mint volt. Pedig mindent a helyére raktam. Nem érted? Nem értem, hogy miért ideges az egész szalát. Bolgosokát játszottam, és hát nem találtak meg. Oh, my God. Oh.
mai rossz cselekedete egy. Kiöntöttem a nevet az asztal terítőre. Kettő. Összefirkelt a piros fircel, hogy ne látszódjon. Mai jó cselekedetek egy. Anának a muszázhoz összehajtogattam a juhákat. Kettő. Segítettem a lába párta ujjtaitot, hogy mert a jézi boly feljött ki a piros kis. Anya, neked mit vegyek? Vegyek húzok helyet, sorozom és sinegek, két építő követek, nem, már tudom mit vegyek, négyet tavasz szendelek, boncsafát és kékeket, rajta sok rossz helyet, megrendelem jó előre, a virágot a nevőre. Sírtam és nevettem, talán napi köszöntöm, még nem ismertem egyesem. De mióta office vagyok, okos vagyok, nagy vagyok, megtanultam beszélni, és köszöntőt is mondhatok. Nem beszélek most sokat, de azt is tudom ám, két puszimból, mosolyomból élt engem az anyukám. Ültem Ringo, kis Ladikó, úszott három rózsaszíjon. Az egyik a anyué, a másik az apué, a harmadik enyém. Anya, reggel óta tanakodtam, mit mondhatnék te neked? Olyan szépet gondoltam ki, elmondani nem lehet. Nem lehetem rá szavakat, még verset se tanulni. Minden, amit elmondhatnék, itt van egy szál virágban. Beültettem kis kertembe a tavasszal, rózsaszeg fülliómon is összetával. Kicsit a legyenként, elszeretném adni, de most mindjárt. Én megveszem világodat, ha elhallod, ha az ágyetet dobban is nem sokan. Anyák napján reggel, mikor a fejjel, nagymamikám elé járok, sok-sok szeretettel. Ha nem is itt hiányzik, jöttél várva várod, nála jó nagymami, nincs is a világon. Én nem akarom.
Egy napon egy mama öt kisfiókáját költögett a fészekben. Egy szép napon. Egy szép napon volt, Ikeltek a tojásból a fiókát. Szólítsd meg, megóvlak téged, én minden bajban.
vagyok, ne sírj már. Kicsi vagy még, erőd van, biztonságom vagy itt a karomban. Nagyon jó. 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 N